Sziasztok! Üdvözlök mindenkit, Kovács Gombos Ádám vagyok, és a Bike Guide magazinunk első biciklis bemutatóját látjátok. A tesztalanyunk a Cube 122-nak egy elő 130, hátul 120 mm-t mozgó példánya. A magazinban egy részletes tesztet olvashattok róla majd. Jelenleg egy 300-400 kilométert már belehajtottunk a bicajba, és nem is teljesen a gyári felszerelést láthatjátok itt. Egy-két dolgot átalakítottunk rajta, amit majd a cikkben el is olvashattok, hogy miért, illetve hogy működnek ezek az átalakítások. Hogy a 130-120 mm milyen kategóriának is számít, azt alapvetően mi magunk felhasználók dönthetjük el. Ha akarom, ez a bicikli lehet egy downcountry bicikli, picivel a cross country bringák fölött. Ha akarom, akkor inkább már trail bicajnak nézem. Mi inkább ebben az irányba alakítgattuk egy icipicit át a magunk ízlésére. És mint mondtam, már egy 300-400 kilométert mentünk is vele, tehát most már összegyűlt némi tapasztalat, ami velem inkább azt mondatja, hogy ez azért inkább egy kis rugóutas trailbicikli, ami már nagyjából az AM vonal irányába mutat. Rugózás tekintetében a Cube-nál megszokott 4 forgáspontot rendszert látjuk. Középen függőlegesen áll a tagunk, 120 mm-t mozog hátul a váz. Ugye a forgáspontok itt, illetve itt lent találhatóak. A 120 mm nagyjából mindenre elég, ami mondjuk itthon hazai körülmények között előfordulhat. Persze nem egy endurós repülőszőnyeg, de bőven lehet vele teljesíteni hazai terepen mindent. Ami legjobban tetszett a bringán, az egyrészt a súlya. A honlap szerint 12,6 kg, ahogy kivettük a dobozból és összeraktuk, pont ennyit mutatott a mérlegünk, holott ez egy LS méret, általában ugye a gyártók a kisebb méretet szokták mérni, és így az extra kicsit kiegészített alkatrészekkel, tubeless-esítéssel ez még inkább lejjebb ment, és a terepen ezt rettentően érezni, hogy iszonyatosan könnyen mozgatható a bicikli. Nagyon oda kellett figyelni az elején a megszokott terepen, hogy megyek vele, ugyanis nagyon-nagyon túlrántja az ember az ugratókon, főleg, hogyha előtte egy nehezebb biciklit szokott meg. Aztán a másik, ami nagyon-nagyon tetszik, az, hogy bőven ellátták a vázat minden helyen, és itt a túloldalt is meg tudom mutatni nektek védelemmel, emiatt a bicikli meglehetősen csendes, akármilyen terepen megyünk vele, semmi rázkódás, csak a gumik súrogását lehet hallani. Ez is elég ritka, hogy ilyen alaposan körbevédik a biciklit, és még ugye itt a váz alsó részén is az alsó csőnek a fele, egyharmada vastag gumi borítást kapott, hogy a kőfelverődés ellen védjen. Ami a bringán a súlya mellett még leginkább tetszett, az az, hogy mennyire átgondolt volt az egész bicikli a tervezők részéről. Sokszor találkozunk olyan bringákkal, amiken bizonyos alkatrészek nagyon-nagyon kilógnak a célterületből. Itt viszont nagyjából minden a helyén volt. Tehát kiveszi az ember a dobozból, felrakja rá a pedált, magára állítgatja, elindul vele, és a bringa tökéletesen tudja azt, amire tervezve volt. És a kis súlya miatt iszonyatos gyorsan, tényleg nagy sebességgel, kis erőfeszítéssel lehet feltekerni bárhova. És a jó geometria, meg a jó méretezés miatt a hegy túloldalán abszolút nem maradunk le az endurósoktól, akik mondjuk egy sokkal nagyobb, sokkal inkább lejtőzésre gyártott biciklivel mennek előttünk. Alapvetően nem túl erős, vastag oldalfalú gumik kerültek a bringára, de a célterületnek tökéletesen megfelelnek. Tehát tényleg bírják a sziklás terepet is, a
kanyarban kellően tartanak, nyilván nem ezzel fogunk kommot menni se a no commenten, se a Hárshegyen, de bőven jó tempóval le tudunk úgy jönni, hogy nagyon élvezzük, és talán ez a kulcsa az egész biciklinek, hogy élvezzük vele a biciklizést. Elindulunk, felülünk, nem kell térdvédő, nem kell nagy cucc, elég egy átlag bicajos felszerelés, és azonnal mehetünk a hegyre, és ha aznap épp egy 100 km-es túrán veszünk részt, akkor abban is tökéletes társunk lesz ez a bringa. Ha inkább a hegyen zúzunk, vagy éppen a többiekkel a fogassal, vagy felvonós pályán körözünk, azt is bírni fogja. És természetesen mindenféle irányba bővíthetjük, nagyobb gumikkal még sokkal jobban fogja bírni, vagy nagyobb féktárcsákkal, de nem kell, mert ez a bicikli, ez pontosan egy hazai, mindenes bicikliként van kitalálva. Továbbá, ami még egy számomra rendkívül fontos szempont, hogy egy 800 ml-es kulacs is minden további nélkül befér a vázba, menet közben is könnyen kivehető. Bár második kulacs felfogatási lehetőségünk nincs, de azért a 800 ml-rel elég sokáig ki lehet bírni. Mire is jó ez a bicikli, azt a cikkben majd részletesen kifejtem, de erre, meg erre is, meg erre is. Velobike Kft-nek pedig a bicikli hazai forgalmazójának nagyon köszönjük a megelőlegezett bizalmat, ugyanis a biciklit még a Bike Guide magazinunk indulása előtt rendelkezésünkre bocsátották a leendő teszthez. Ezúton is nagyon hálásak vagyunk nekik. Ti pedig kövessétek a YouTube csatornánkat, a Facebook és Instagram felületeinket, ahol igyekszünk minden héten mindenféle aktualitással, teszttel, bemutatóval, ilyen-olyan beszámolókkal jelentkezni. Sziasztok!